Nos, farsang vége van. Nagyon régi szokás az farsang végén, hogy úgy, amit itt láttuk, és köszönjük szépen, fánkkal kínálják a vendégeket. Nagyon régi szokások sorát foglalja össze a farsang. Nagyon-nagyon sok volt annak idején a sötétség, sok volt a otthon való maradás, hiszen nem volt villanyáram, mint manapság, ezért az emberek igazán várták már a tavaszt olyannyira, hogy képesek voltak még azokat a hangos játékokat is végigvinni, véghez vinni, amelyeket mi próbáltunk ma este egy picit utánozni, és pedig a farsangot eltemették jó hangosan. Mi ma este próbáltuk a farsangot elűzni vidámsággal, próbáltuk zajjal, amit próbált érzékeltetni az üstben széttört mindenféle edény, és még egyetlen egy szokást szeretnénk ma este nektek bemutatni, egy olyan szokást, amely a kérdezősködésem alapján alig két faluban él már. Az egyik a két falu közül Magyarkirályfalva, ahonnan én is jövök, a másik pedig Szászcsávás. Bizonyára többen hallottak már tüzeskerék elegetéstől Szászcsáváson. Mindemellett a szokás mellett, amely annyiban állt, hogy fa kerékre szalma csomókat kötöttek és hegyről meggyújtva elegették, él még ma is e két faluban egy olyan szokás, amelynek én a magyar megfelelőit elnevezését nem találtam. Ellenben lehet, hogy hallgatólagosan elfogadott neve ennek a szokásnak az úgynevezett szülítázás. Miből áll ez, azt nem sokára meglátjátok. Figyelem! Most lehet követni azt, amitől a tanítóbácsi nektek bent beszélt. Tehát a téltemetés ezzel ért úgymond véget, a farsang farkának a vége, amely ma a tanítóbácsi megpróbálja nekünk bemutatni, hogy hogyan is történt régen. Egy tűzcsóvát fogtok látni, ezzel elűzve a telet, és köszöntve a tavaszt. Indul. Nem repül be. Figyelj! Figyelj! És ezt fent a falunak a magasabb pontjain, vagy a hegyoldalon, domboldalon szokták csinálni, és belátszott a faluba. Minél életre valóbb volt a fiatalember, a fiú, annál nagyobb tűzsóvát keltett maga körül, mert annál gyorsabban forgatta ezt a úgymond tűzgolyót. Látott valaki ilyet? Közületek már? Hol mondta a tanítóbácsi, hogy hol él ez a szokás? Magyar Királyfalon és? Látod, hogy látszik az a kör, ahogy megy, látod? Milyen szépen, így űzik el a telet. Ez a farsang záró népi szokás. Na, kész, na tapsoljuk meg! Gyereknek felnőtt jöhet! Még egyszer megpróbáljuk? Ki akarja A jelentkező megpróbálni? autóval, aki kipróbálja, vállaljuk! Gyerekeket nem engedett! Felnőtt, ha ki akarja próbálni. És az a hol? Azt elég ki volt. Csak bebuszom. Igen! Most már elviszük a kődal? Jó, köszönjük szépen, még egy tapsot, és vissza megyünk a terembe. Még nem éppen megyünk haza. Köszönjük szépen, tanítóbácsi!